Itt vagyunk a térkép szerint a 4. kerületi Balzsam utcába. Most bemegyünk a Lidlbe vásárolni, mert vásárolni támad kedvünk, és meg fogunk állni a Lidl parkolójába, mint ahogy ezt a világ bármelyik Lidl parkolójába tennénk. Csak az a baj, hogy itt először behajtunk egy parkolási zónába, ami reggel 8-tól este 6-ig fizetős. Igen. És behajtunk a zónába. Parkoló, parkoló. Sok parkoló. Parkoló tábla is jelzi, hogy itt parkoló van. Majd itt behajtunk a Lidl. Hát úgy néz ki, mintha dedikált parkolója lenne. Tehát behajtunk a Lidl dedikált parkolójába. Itt például, hogyha balra fordulunk. És legalább meg messze menjek az automatától? Igen, légy szíves. De itt házuk is teljesen mindegy. Azért esik az eső. Itt oda is van írva. Itt vagyunk a Lidl parkolóban, és oda is van írva, hogy ne felejts el kiváltani a parkolójegyét, és a parkolásért 175 forintos kupont adunk ajándékba, mert ez egy önkormányzati fizető parkoló. Tessék, Miki, visszaadom a kamerát, mert megálltunk. Ez a magyar valóság, sikerült létrehozni a sima egyszerű hétköznapi élelmiszerüzlet előtti fizetőparkoló intézményét, ahol egy ilyen bonyolult módon visszakaphatjuk a parkolás egy részét, a Lidl-t, a fantasztikus. De hát miért van ez így? Mert az önkormányzat idióta. Hát azért, mert itt van ugye, ott van a Polán busz megálló, meg ugye a metró megálló, tehát nem, igen, akarják, hogy P-pluszerként használják ezek a mocskos autósok. Igen, ezek a gonosz autósok, és ezért az elképzelhetetlen lett volna, hogy ezt a parkolóhelyet, gondolom, ahogy a Lidl ide telepedett, az korábban valami szerződésben számukra biztosítva is volt, úgy oldják meg ennek a működtetését, hogy aki itt megáll, az mondjuk a behajtásnál és sorompónál kap egy fecnit, ami fecnivel mondjuk egy órán belül kihajthat ingyenesen, mint volt erre például egyébként a belvárosban a 7. kerületben egy Kaisersnél korábban, erre határozottan emlékszem, vagy hogy mit tudom én, az első óra ingyenes és kamera rögzíti a behajtás időpontját, vagy valamilyen kultúrát módon nem, el kell menni az automatáig, jegyet kell venni, azt be kell vinni, azért kapunk kupont, amit majd legközelebb levásárolhatunk a Lidlben, de azt a parkolást ki kell fizetni, zseniális.